Nos, újra itt, gyors talpaló, ebbe bepakoltam minden sérült dolgot, és csináltam egy teljesen új festést az új setnek. Mert hogy azt is csináltam, amik meg vannak javítva, vagy szerelésre szólnak, azok itt van ami szerelésre, és itt van, ami már nem szól szerelésre. Habár ez a gumis kicsit selejtes, szóval, vagy nem kicsit, nem selejtes, hanem van baja. Ide csináltam azokat, amik ilyen kis boostok, tehát nem is tudom, hogy mondjam, még kis kiegészítők, mint például a tároló elemlám. Csináltam ide egy mini turbinát, és ez meg, nem tudom, szelet fog termelni, mert egy áramot fog termelni a szélből. Illetve, amit mondtam, ez a szivattyú, ez a szivárgásmentes üzemanyagtank, ez az a baj, hogy karbon üveg kell hozzá, amihez pedig ilyen facukorka, de facukorkából csak 2 van, és nincsen többen. Szóval ezt hagyom. Megvenném ezt a fejlesztést, hogy a vízből is kapjunk áramot, illetve ezt a fejlesztést, hogy teljesen kifullozzuk az autó adta tároló lehetőségek helyét. Ja, megtettem föl ilyen szélturbinát, meg ilyen szkennelési modult, ami nagyon menő, de könnyen lehet, hogy le fogom szedni, de addig nem számlám, eddig nincsen jobb. Mert ezzel itt tudok szkennelgetni, és meg tudom nézni a tájon, hogy mi hol van. Az fontos, hogy az enkórokat nem jelzi ki. Külön azt a kis eszközt kell használni. A szél az mondhatni olyan, hogy miközben mész az autóval, alig-alig fogyasztasz áramot, hogyha csak a lámpád működik. Ez ilyen tapasztalatból. Ez tök jó, de kellene valami olyan is, ami akkor is tölt, amikor nem vagyok. Az eső az ilyen téren tök jó lehet, mert most jelenleg mennyi az idő? Hát úgyis most reggel lesz, mire odaérek. Kicsit nem értem, hogy... vagy nem tudom, hogy melyiket használjam. A szolárt, vagy a hidrót. Nem tudom. Nap vagy a víz. A víz az olyan téren jó, hogy este is jó. A nap az meg olyan téren jó, hogy nappal egész nap. Wow, micsoda megfigyelések. Mindegy, szerintem kifejlesztem ezt az esőset is. Abból baj nem lesz. És még marad egy kevés energiám. Nincsen nagyon mire elkölteni ezeket az energiákat. Rendezgettem picit. És így lesz. Ezt még nem rendeztem el, de ezt a tárolót igen, itt ilyen utility dolgok vannak, illetve festék, meg ilyen dolgok. Tehát kell, viszek ilyen kaját, hílnek, hogy legyen bent, aztán kész. Aztán visszamegyek, a történet szerint ide be kell menni a A.R.D.A kutatási létesítménybe, ami elméletileg, ami az A.R.D.A azt azóta az alkalmazottaknak, hogy lerombolták, de rájöttünk, ez egy hazugság volt, szóval visszamegyünk ide. És akkor most kiveszem ezt, és akkor leszeretném hallgatni, vagy meg szeretném hallgatni, és akkor erre mi a megoldás? Ez a ráadásul megy is el, gyorsan benyomom. Welcome back. This is Frequency File, episode 2. In the last episode, I told you about the curious case of Dr. Ophelia Turner. When it comes to this enigmatic individual, one of 3 versions is true. Myth, martyr, or monster. To be able to weigh her in turn as heretic, genius, or scapegoat, we must first set the stage. And I started down this path to discover who she was, what she did, and ultimately what happened to her. I didn't expect it to lead me to one of the strangest mysteries of the Pacific Northwest, the Olympic Exclusion Zone. But let me rewind a bit.
In northwest Washington state, there are 3,600 square miles of vibrant wilderness called the Olympic Peninsula. Bounded by water on three sides, it was a wonderland for outdoorsy types, with snow-capped mountains and salmon-bearing rivers and pristine rainforests. Up until 1955, it was the residence of 100,000 people, including Ophelia Turner. It was her birthplace, her hometown, and, it turns out, ground zero and sacrificial lamb for the promise of new technology. In true fashion, the government never comes out and says that's what led to the creation of the Olympic exclusion zone. But the chain of events were in plain sight. Strange accidents, leading to the government's claim of eminent domain, and subsequent seizure of the peninsula. The evacuation of 100,000 people, and the attempt and abject failure at containing the rumors that spread like wildfire. Because it turns out, even with the government's resources at your disposal, keeping secrets is a tricky business. And bet there was plenty of talk as a result. Lucky me, because I had plenty of questions. Itt a következő zónában is egy újabb riportot találtam meg, ami ennek a második része. Over 50 years ago, in November of 1946, Dr. Ophelia Turner was 27. She had recently returned home to the Olympic Peninsula to lick her wounds after a failed stint in academia. In a fit of obsession or redemption, or, quite frankly, both, she cobbled together a laboratory in her basement and produced the first limb wave on nothing but a killer hunch and plain ingenuity. Or so the story goes. It's never clearly stated anywhere what limb waves and limb technology really were. It's all vague claims and wild theories, dreams that border more on the mystical than the scientific. What we do know is that LIM stood for unlimited frequency. Radio waves, once souped up and modulated just right, supposedly enabled the control of matter in a way that modern science both back then and now could only dream of. After Dr. Turner's discovery, she and a few friends, scientists and PhDs all, toyed with LIM in their garage labs for about 4 years. The local police and fire departments start making regular house calls, spurred on by increasingly disgruntled neighbors calling in about incidents that seem to grow larger and more disturbing as the years go on. After one too many reports, the federal government takes notice, and thus begins their severe interest in LIM technology. The next part happens quickly. In 1955, the United States government seizes not only the physical area where Dr. Turner and her scientists live, but the entire concept of LIM technology. The area is at first evacuated under the pretense of safety, but quickly commandeered by the government. They establish a brand new department called A.R.D.A, Advanced Resonance Development Authority, which was to be headed by Dr. Turner herself. Over the next 15 years, the government expands the zone's borders. They clear out civilians as they go and erect massive 500-meter walls to keep out an increasingly curious public. The zone started in the northernmost tip of the peninsula, then expanded outward twice. Once in 1961, again... Itt a következő zónában is egy újabb riportot találtam meg, ami ennek a második része. Over 50 years ago, in November of 1946, Dr. Ophelia Turner was 27. She had recently returned home to the Olympic Peninsula to lick her wounds after a failed stint in academia. In a fit of obsession or redemption, or, quite frankly, both, she cobbled together a laboratory in her basement and produced the first LIM wave on nothing but a killer hunch and plain ingenuity. Or so the story goes. It's never clearly stated anywhere what LIM waves and LIM technology really were. It's all vague claims and wild theories, dreams that border more on the mystical than the scientific. What we do know is that LIM stood for unlimited frequency. Radio waves, once souped up and modulated just right, supposedly enabled the control of matter in a way that modern science both back then and now could only dream of. After Dr. Turner's discovery, she and a few friends, scientists and PhDs all, toyed with LIM in their garage labs for about 4 years. The local police and fire departments start making regular house calls,
spurred on by increasingly disgruntled neighbors calling in about incidents that seem to grow larger and more disturbing as the years go on. After one too many reports, the federal government takes notice, and thus begins their severe interest in limb technology. The next part happens quickly. In 1955, the United States government seizes not only the physical area where Dr. Turner and her scientists live, but the entire concept of limb technology. The area is at first evacuated under the pretense of safety, but quickly commandeered by the government. They establish a brand new department called A.R.D.A, Advanced Resonance Development Authority, which was to be headed by Dr. Turner herself. Over the next 15 years, the government expands the zone's borders. They clear out civilians as they go and erect massive 500-meter walls to keep out an increasingly curious public. The zone started in the northernmost tip of the peninsula, then expanded outward twice. Once in 1961, again in 1967, to the outer perimeter we see now. Nos hát ez... Kíváncsi leszek, hogyan folytatódik ez a dokumentáció. Igyekszem mindéket megszerezni és megosztani veletek. Mindegy is, végre ide érünk. Van néhány dolog, amit még nem szkenneltem be. Például mi az a tüzes dolog, meg van olyan valamilyen faj is. Lehet, hogy itt fogunk szerezni trékendit, mert ott van ilyen fajikon. A nem ismertek között. Kíváncsi vagyok, kíváncsian várom. Ó! Oh. Micsoda létesítmény ez. Örökös stabilitással legalább. Ha már esteledik és eső van. Tudtam, hogy az esőgenerátort kellett volna megcsinálni. You mistaking my lab notes for trash pile and throwing away weeks of work. Yeah, it'd be nice to see you again. They bulldozed that facility to the ground. There's nothing left to reminisce about. Legalábbis látnom kéne majd. You ever regret all this? From the very second I heard your voice coming through my speakers. I mean, everything that happened. Handing over Lynn. The way the project ended. It comes to Ellen. Your career. The entire damn Olympic Peninsula. She's still here. So are you. You chose your urban legends over everything else. And you wonder if I regret it? Oh, I have no interest in regret. I want to know if you ever felt that leaving was a real option. After everything I've seen and heard and felt here, no, not a chance. Then we have that in common. Aha, itt egy nagyon nagy fal. És itt át lehet menni? Itt át lehet. 02-es. És azt hittem, hogy ez egész egy fedett hely. How's Francis? He hasn't left the bedroom. I'm sorry you didn't know about his demotion. It wasn't my secret to tell. It's fine. This is between him and me. Tök jó, hogy nektek ilyen problémátok nem. Nekem az a probléma, hogy folyamatosan kiukadnak a kerekeim. Ez itt mi? Bántasz? Itt mi kéne? Ezt is. Jó. De ezzel szétszállom akkor ezeket. Cheese? Ezekből lesznek ezek a kristályok. Ez csodás. Van még? Nincs.
Másikat azt azért nem szedem össze, mert úgy néztem, hogy abból nem kapok leadet, vagy csak nagyon ritkán. Akkor elviszem ezt. Instabil. Ez itt mi? Így. Szállj le az autómról. Megkérhetlek rá? Ó, ez vegyszert ad. Akarom kilútolni. De közben a kerekem azt akarja, hogy lootoljon ki. Megint mi bajod? Elfogy az összes, mindenből 3 volt. A mechanikiten már elfogyott, Sealing Kitből meg egyet találtam. Ja, de ez nem csodálkozok, hisz ott írja, hogy el van kopva. What did Alan tell you about his work? He was second in command of Dr. K's lab after all. Alan didn't discuss his nor did I share mine with him. You were head of the whole stinking department. You must have known something about what that lab was doing. If there was anything useful to be found, I'd have sussed it out already. That's all I did after the accident. Try and fail to find any answers. Igyekszem minél többet bejutani, mert eddig egyet se találtam. Na jó, mert ilyen formában, ilyen nagy mennyiségben, csak autókkal szedtem le. Megint ez a kerék. Fogadok kiukattál. Nem, jó, akkor ezt most le kell cserélni. Pótkereket tudok csinálni, más nem. Ha, tudok csinálni. Egyet. 2 tudnék. Full outfitted. Megkaptam ezt az achievementet. Elképzelhetőnek tartom, hogy itt lesz. Ebbe az épületbe, ez jó, ez... Jó magas épület. Ó, hogy nyitva van? Ez nyitva van. És mindjárt megint kijutunk. Ősszelőbe. Ez a 2 fal között van? Na, az ablaktörbe például már nem kell. De innen nem kell innen, inkább csak... Össze azt hittem, hogy ez egy full zsákutca, de... Nem, csak teljesen romos. Akartok segíteni, srácok, hogy hol kell keresnem fent-lent? Ez itt is egy zsákutca. Ó. Kis akna. Whoa, driver, hang on. Where are you going? That should have been the end of the facility. Hát According to the igen. blueprints, anyway. Ó. Jó. Van valami? Szerintem nincs. Ez egy kijárat. Erre akkor. Erre nincs semmi. Arra gondolom nincs. Hát akkor erre. Ó. Security protocol activated. Scan A.R.D.A security credentials immediately. Aktiváltunk egy biztonsági protokollt. Well, well. After all these years and A.R.D.A still has something to hide. We're definitely onto something now. Driver, anything you find down there, scan and transmit it back to us. We'll work on disengaging the security protocol. Jó, én bízom bennetek. Mi lenne, hogyha én ide bejönnék középre? Igen, így nagyon-nagyon keményen. Igen, így körülbelül. Leállítom a motort, kikapcsolom a fényeket. És itt megállok. Eddig jó a terv? Ez itt kifejezetten kísérleti adatok.
Jó. Okay, here's something. This Igen, thing in the egyetlen. deep zone, Kura. they called it the well. Oh, fantastic. Tobias, run those reports through the decryptor and see what you can find. Jó. Nem akarom még egyelőre ezeket szétszedni. Félek, hogy kellenének. Viszont titeket, tornyokat én nagyon szívesen lebontalak. Kell belőletek a plazma. És nem hiszem, hogy túl fontosak lennétek. Viszont ezeknek a részeknek nem akarom csak úgy lebontani. Aha, még több kísérleti adat. Oh, you'll like this, Tobias. Your remnant origin story, if you will. Let me guess. You're about to ruin a good urban legend with a bunch of science. Fine, I'll read this one myself. Nice work, driver. We'll review these and summarize our findings after. Jaj, csak az ne legyen, hogy haszontalnál válok, aztán inkább itt hagynak. Megköszönném, ha nem így tennétek. Mármint Lukácsból, vagy Tóbiásból, meg Franciskából kinézem. Franciskából talán utoljára nézném ki, tehát hogy ő belőle nem feltétlenül nézném ki, de Tóbiásból biztosan, és most ő van itt, nem Franciska, vagy Franciska. Nagyon durván néz ki az egész. Körbe megyek végig. Hát ha valamit lootolni agyon nem látok semmilyen lootolni valót, de hát ha valamilyen adatot itt hagyok. Bár majdnem teljesen biztos vagyok abba, hogy csak a földön lenne. De most legalább innen megint megszedem plazmával magam. Tönkre fog... Hogyan esik be itt az eső, nagyon durva. Azért meg kell hagyni, ennek a játéknak jó atmoszférája van. Aha. A.R.D.A jelentés. These lab notes are complete gibberish. What about these diagrams, though? It looks like he was trying to convey something. You can admire the doctor's newfound art skills all you want. You won't find anything useful in them. Nem indítottam a felvételt. Nem történt túl sok minden. Összeszedtem a maradék adatot, és kijöttem arról a helyszínről. Meg szétszedtem a plazmákat. És most ide jöttünk tovább. Igen, és itt fogalmuk sincs, hogy mi van. Valószínűleg azért, mert nem ér el eddig a területére. A dokumentum adatai. Jó, és itt most mit csináljak? Add le. Nem. Kellene nekem a dokumentum adatai nevű. Itt ez. Driver, you hit the jackpot. We've got a lead on what you're heading toward in the deep zone. Tobias, give us the rundown about the well. A.R.D.A classified it as a hotspot of ultra-high energy gamma radiation. Its eruptions were spontaneous, and ultimately A.R.D.A made no conclusion about what caused it, when it would blow, or how destructive it would be. A.R.D.A, of course, wanted to control this bottomless well of energy. Well, they brought in Dr. K and Alan to research activation and containment. They discovered a way to reliably trigger the well, and that was the remnants. And that's what the remnants have been leading people towards. The well. Dokumentum adatai 2. Most nem játsza le? Nem tudom meghallgatni? Csak vissza? Nem. This second report's a good one. Ready to hear where the remnants came from? The original remnants were created in Dr. K's lab. They aimed to create a trigger for activating the well. By infusing objects with a carefully calibrated limb wave, the ones that shared a resonant frequency would... Yeah, just get to the good stuff.
You know, you'd be a much better ghost hunter if it weren't for that unfortunate attention span. Reading this makes it obvious how the remnants ended up in the wild. Wait, what? How? The gamma ray surge that caused the mass hallucination event. That energy irradiated everything within a 10-mile radius. Objects with the right characteristics absorbed that energy and became the remnants people found out in the zone. Wow. Francis would get a kick out of that one. I'll tell him later. Nem tudnád élőbe elmondani? Nem rosszból. 4, 3, 4. Mi van? Hová tűntek? Ez egy új csoport? Nem. Jelentések. Nem kaptam meg. Nincs egy semmi. Szerintem van valamilyen kis probléma. Na mindegy. A területen nem akarok túl sok időt tartózkodni. Max annyit, hogy ezeket a kristályokat le tudjam szedni. Az ott mi az a tűz valami? Ó. Ott még van valamilyen fa ikon. Á, persze. Ez az a kristály. Amerre errefelé volt ilyen fa. Aha, ott van. Na és te meg mi vagy? Ó. Ez mit ad? Ez adja ezt a facukorkát. Folytass tovább. Én ezt most lejátszom. Nem tudom lejátszani. Beakadt. Hol? Hol vannak újdonság? Most semmik vannak. Jó, hallgassuk meg. I've reviewed Dr. K's lab notes. Now we know what he was doing in that lab after the accident. Spinning in circles for years. His injuries were real. Dr. K's radiation exposure should have been fatal. And the minute he could stand on his feet again, A.R.D.A shuttled him right back to his lab and bid the monkey to dance. They allowed him to carry on in the hopes that he would reproduce anything useful. He worked for 2 whole years before they quietly retired him from his post. Sorry we scrambled your brain. Here's your pension. Bye. Oké. Jöhet a következő. Ez volt a 3-as, akkor ez lesz a 4-es. You've got that accident record ready, Tobias? It's time. Okay then. September 14, 1961. A.R.D.A's finalized report on what happened that night. Dr. K and Alan were testing the activation potential of lab-created remnants. That night was a run-of-the-mill remnant test. Nothing out of the ordinary. The remnant in question was a tungsten cube. At 3:23 a.m., the cube was brought towards the well. The well reacted at nominal levels. However, at the 500-meter distance, the cube was sucked into the well and triggered the gamma ray surge. The energy output continued ramping up, and in 15 seconds, showed no signs of stopping. Then, Alan... Go on. I can handle it. Dr. K testified that Alan engaged the suppression protocol and the kill switch, both of which failed. Dr. K ordered Alan to get to safety, but Alan insisted on staying at the controls. Only when he flipped the radiation polarity did the energy output plateau, then collapse back into itself. Alan's gamma radiation exposure was fatal due to his proximity to the well. So it wasn't for him, the entire zone might have gone under. That's who Alan was. Loyal until the very end. I'm sorry, Abby.
I'd expect nothing less from him. Szomorú. Mennyi fa? És mennyi cukor? És akkor a utolsó. Folytasd tovább. Once that car gets to the well, we can expect another gamma ray eruption. We'll need a way to cut it off. And I may have found the answer in Alan's lab notes. His work on that suppression technique was top-notch. What's interesting is Dr. K and Alan didn't know any more than we do now. They had no conclusions About what the well is. Or what the remnants did, or how they interacted with this well. Maybe they're ladles that scoop out a metered amount of gamma radiation. Maybe they trigger an eruption that we can't stop and will destroy the zone if we get it too close. That's a hell of a range. What are we going to do? We keep going. But if it's an eruption... I already sacrificed the Olympic Peninsula once for tech. How many chances for total and utter fallout does a gal get in her life, huh? In another life, we would have made a fantastic team. In no universe would I not have murdered you in your sleep. Akkor vissza kéne menni. Jól értettem? Jó, kapcsoljuk be ezt a stabilizátort, aztán húzzunk el innen. Ja, jól sejtettem. Here comes the storm, and she doesn't look happy. Ja, azt értem. Jó, simán meg lesz szerintem. Fal! Jó. Nincsen baj. Jó, nincs itt a környéken semmi, olyan nem nekem kellene. És simán kijutottam. Ennyi. Nem tudom milyen achievementet kaptam, mert nem jelzi, de... The Road Memories talán. Nagyon hamar elment, szóval nem láttam. Otthon, édes otthon. 6,9 instabil és 4,5 stabil. Ez jó. Except for the issue of the old wall. Right, yeah. That. You got some genius idea up your sleeve, huh? Is that how you think it works? Scientists construct genius at will? Well, yeah. Do you? Well, in this case I do. But don't expect it to work like that every time. Drive. The quarantine checkpoints will be the best way through the old wall, but they're death traps in their own right. But I designed something to help. Check out the blueprints I sent over. No, but... Yep, no. Oké. Ide? Aha. Elpakolok, jó? Nagyon sok minden van nálam. Tervrajz. Aha. The old anomalies took up residence in the crossing points. It's not enough to have a shield. The shield itself needs to be shielded. The energy drain on that shield is massive. It won't last you more than 5 seconds. Yes, God. and You'll need to recharge on the go, but the deep zone's grid is completely dark. You know, what if we could reroute our power into the deep zone? But we need to jumpstart the network somehow. that car is basically the world's most overpowered electromagnet on wheels. The driver induces a current, then you open the electrical floodgates. They'd have to induce the current the entire way through the old wall while making the crossing and maintaining speed. I don't know what to tell you. If you don't believe the driver and that car's got what it takes by now, then go back to hunting ghosts. We've got a job to do here. This could work. Are you in, Francis? I don't know. Look, we have a real chance of losing everything at the old wall. I'd like to not fail this far along. How can we know this will work? We don't. That's how science works. We form a theory,
and we test it, and we fail, and fail, and fail, and only sometimes do we succeed. Come on, Francis. Nem tűnik túl. Please. Fine. I'll do it. De hát én viszem. Right. The team is assembled. Driver, get on with building that limb shield. We'll work on spinning up the power grid in the meantime. Csodásak vagytok, milyen üzletetem lett. Ja, először meg kell csinálni ezt a limpajzsot. Limpajzs. Áramkör 2. No problem. Lehet, hogy lecserélem akkor ezt. Az árammal már amúgy nincsen nagyon baj, tehát ott a közöső zónában az áramot lecserélte teljesen a sav. De bevállalom az elektromos motort. Kell nekem ez. Nem kell nekem az a másik benzines. És akkor ki tudom venni a hátsó benzintankot, és egyből tudok beletenni ilyet. Illetve ezt is megveszem. Nagyon jó. Hát kellenének még fejlesztések. És akkor én felszerelkezek, meg átépítem meg minden. Akkor én ennyi voltam, és majd találkozunk a következő részbe, ahol nem, részeken kívül én vagy ide eljövök, és felfedezhetővé teszem, és a következő részt úgy folytatjuk, hogy bemegyünk a belső zónába. Jó, köszönöm szépen, hogy megnéztetek, lájkoljátok, esetleg örülnék, a kommentelnétek, vagy iratkozzatok fel. Én Ülés voltam a Pacific Drive-val, találkozunk legközelebb, sziasztok!